Sziasztok srácok, én Zente vagyok, és ebben a mai videóban geometripesezni fogunk, avagy deadlockot próbáljuk kivinni. De nem is húznám tovább a szót, menjünk is bele. Szóval akkor deadlocked, ugye? Szóval akkor nézzük. Ott a coin. Nem hiszem el, nem. De mi a aztán még egy millió fail után ez történt. Nem hiszem el! Itt már olyan ideges voltam, hogy a mai napra föladtam, de holnap folytatom tovább. Egy nappal később. Na, szóval itt vagyunk ebbe a pusztulatba megint. Shut your fucking mouth! Ezután még volt egy jó futásom, nézzétek meg! Én ezt komolyan nem hiszem el. Nem, de Isten, de mi a... De ha még egy... Na itt van vége a... De ilyen nincs. Hát ezt nem hiszem el. Muszáj ezzel játszanom. Tudod mit? Megyek Clubstepre. Képzeljétek el, ez olyan jó döntés volt, nem spoilerezném le, de nézzétek. Na nézzük, Clubstep akkor.
Szóval ennyi is lenne az első rész, remélem tetszett, és köszi, hogy végignézted, na csá!